Szőcs Rezső vagyok, a Yummy Pálinka főzde tulajdonosa. A pálinka főzdénkben mindig a gyümölcsök íz-illatvilágát próbáljuk visszaadni a pohárba. Ez a beszélgető pohár úgynevezett illataiba, ízébe tárja fel a gyümölcseink fajta jellegét. Most ez lehetnek az alapok, tehát szilva, cseresznye, vilmoskörte, kajszibarack, bírsalma, de hogyha bemegyünk az erdőbe, ugye ott rengeteg erdei gyümölcs van, amit érdemes lepárolni, pálinkát készíteni, vagy párlatot. Áfonya, málna, fekete ribizli, berkenye, és mindezeket el is készítjük, palackozzuk, valamint pálinkakóstolókat tartunk, de akár a kliens gyümölcsét bérfőzéssel, bércefrézéssel elkészítjük, és szeretettel várjuk főzdénkbe. KKS egy vagány vállalkozói közösség, aminek jó része lenni, rengeteg tapasztalatcserét tanul az ember, rengeteg új információ van, rendezvényeket szerveznek, előadások vannak, kikapcsolódási lehetőség van, és főleg ebbe a változó világban, amikor tényleg nehéz vállalkozónak lenni és kitartani, akkor is nagyon jól jön ez a közösségi érzés, hogy nincs az ember egyedül.